Igen. Nem most lesz fontos szóval ez az interjú, vagy ez a beszélgetés, hanem pár év múlva jöjjek vissza? Ezzel most túléphetünk. Nem, szóval a fiammal folytatott vitának egyik utolsó állomásán egy kis levelet írtam neki, abban fölhívtam a figyelmét arra, hogy ő még jó esetben 30 vagy 40 évig a nyilvánosság előtt lesz, és nehogy hagyja magát, hogy beskatujázzák egy irányzatba. Az élete nagyobb részében, hátrálévő élete nagyobb részében biztosra veszem, hogy nem a mai kurzus lesz a domináló ebben az országban. De az, hogyha egy elvakult, egyoldalú ember képe alakul ki és rögződik a társadalomban, azt nagyon nehéz megváltoztatni, és tehát azért mondtam, hogy ha itten más politikai irányzat kerekedik felül, más politikai hangulat lesz, akkor nagyon nem szeretném, hogyha a fiamat úgy kategorizálnak, hogy ez egy régi rendszernek egy elfogult és rendkívül agresszív képviselője volt. Mert sajnos a társadalomban, nem csak a magyarban, van egyfajta cinizmus, hogy jó, hát minden politikus lop. Igen. Most már... Ez mikor terjedt el ön szerint? Hát Magyarországon a 90-es évek közepén. De egyébként érdekes, hogy bírálja a Fidesz kormányt, közben pedig aktívan részt vett benne. Hát akkor egy jobb kormány volt még, ha mondhatom ezt. Mi a baj a magyar külügyminiszterrel most? Hát mindenkivel összevész. Hát ez nem az a külügy, nem az a jó külpolitika, hogy jól oda mondogatunk mindenkinek. De ez a rendszer, ez mit gondol, hogy meddig marad fent? Hát ugye a történész mondja leginkább, hogy nem látja a jövőt. Pontosabban lehetnek sejtései, lehetnek, sőt vannak várakozásai, de hát ő nincs kormány, nincs rendszer, nincs birodalom, amelyik nem hogy örökké tartana, hanem ami évtizedekig tartana, és a legváratlanabb helyzetek adódhatnak, amikor egy látszólag stabil rendszer megroppan. Most legutóbb ezt láttuk Örményországban, és hát megyünk visszafelé, a közelmúltban is sok-sok ilyen példát látunk, néha ez egészen radikális formát ölt, hát ugye Kijev például, úgyhogy éppen a történelem többek között erre is tanít, hogy a legváratlanabb fordulatok következhetnek be jó irányba, vagy rossz irányba. És ha igazítás látja, reggel korán Széthi varázsolja. Jó így kell, látja? Mindig itt rizkolnak el, hogy elkésik az ember. Most is már mondták, hogy igyekezzünk, mert 9-kor még van. Igen, igen, van. Ön megvalahogy kitől tanult egyébként a legtöbbet életében? Hát Anta Józseftől, az természetesen. Nem csak azért, mert az osztályfőnöke volt, vagy ott is kezdődött, igen, ez ott az kezdődött, egész történet? Igen. Aztán utána kormánytag lett? Hát ugye nem, hát osztályfőnökön volt, aztán mondjuk barátom, mondhatjuk. Aztán családba bekerültem, együtt éltünk 3 éven át egyfelé. Mert ugye a feleségének volt a nagybátyja. A nagybátyja, igen, igen, igen. És egy szobát kaptunk. Aha. Minden szobában aludt valaki, ez mindig. Tényleg? Igen, hát ez azt olyan viszonyok voltak ez a 60-as évek közepe még. És tulajdonképpen az apropó, az éppen magában a rendezvényben. Végighallgattuk itt a beszélgetést, és igazából az is megfogott, hogy nagyon sok helyen tényleg, és azt elmondta, hogy valahogy ez kötelességének is érzi, hogy Antal Józsefről beszéljen. Ez olyan egyértelmű ön számára, hogy valahogy az ő tetteit, a hírnevét, a tudását, a szakmaiságát valahogy önnek kell továbbvinnie? Hát sokunknak kellene továbbvinni, és azt hiszem, hogy sajnos kevesen vagyunk, akik annyira őszintén megértettük őt, és követjük ma. Hát ma, amikor teljes joggal beszélünk annyit a korrupcióról, és hogy ez milyen borzasztó, akkor azért föl kell idézni, hogy egyrészt Antal megveszlegethetetlen volt, ez föl nem merült benne, hogy bármiféle egyéni érdeket szolgáljon, családjára sem hagyott semmiféle vagyont, ami kapott egy összeget, a Schumann-díjat, abból egy alapítványt hozott létre. Nem volt vagyona?
Hát nem, nem, abszolút nem volt vagyona. És akkor hogyan látja a mostani politikusokat? Úristen, mekkora a kontraszt. Csak egy példát mondok, hogy az Antal kormány minden tagja ott lakott, vagy oda tért vissza, ahol a miniszterség előtt. Tehát semmi... Lakott, tehát, igen, hogy... igen. Tehát nem vettek semmi... villát, kostét, nem, így van. Nem is volt miből, hát nem azért a miniszteri fizetés sem volt túlságosan magas. Jó, ahhoz képest, hogy egy tanári fizetés ahhoz képest emelkedés volt. Most sem feltétlenül lenne olyan magas ez az összeg, mint ami ilyen villákat vagy luxus életet tudnak megteremteni a politikusok, és kérdés az, hogy persze miből, de hát ez soha... Hát ugye ilyen miniszternek föl nem merült, hogy valami igazgatósági tagsága legyen, és akkor ebből plusz jövedelem, nem beszélve arról, hogy itten a zsebébe megvesztegetés. Mert sajnos a társadalomban, nem csak a magyarban, van egyfajta cinizmus, hogy jó, hát minden politikus lop, igen. Most már... Ez mikor terjedt el ön szerint? Hát Magyarországon a 90-es évek közepén körülbelül, vagy talán... Hát akkor még aktívan politizált ön is. Igen, én akkor ellenzéki képviselő voltam 94-98 között. Hát akkor... Hát nem, hogy mondjuk sajnos a rágalom az megjelent 90 után. Tehát a szabad sajtónak ez egy sajnos nagyon kellemetlen mellékterméke, hogy szabadon lehet nem csak hogy bírálni a kormányt, hanem a leghamisabb beállításokat terjeszteni. Az a helyzet, hogy mindig ez már ez a régi Goebbelsi elv, hogy nyugodtan mondjunk bármilyen hazugságot az ellenféltről, valami úgyis rajta marad és ragad. Tudja, mit nem értek soha, hogy a politikusok miért nem vetik ki maguk közül azokat az embereket, akikről tudják, hiszen ez rájuk nézve is kellemetlen. Hiszen általánosítanak az emberek, és ezzel azonosítják őket is. Hát ő most nagyon nehéz általánosítani, sokféle politikus van, és én szerintem a politikus, mint műfaj messze nem olyan rossz, nem olyan... romlott, mint ahogy hiszik. De ez nem csak most van így, hát az önök idejében is ugyanígy volt, hogy akkor sem tudtak senkit felelősségre vonni nagyon, nem? Hát ugye... Kattant bilincs akkor politikus kezén? Nagyon kevés. Az egy külön téma, a politikai felelősség. Na most a gazdasági visszaéléseknek pedig kezdettől fogva volt egy komoly gond, hogy a meglévő törvények azok nem arra születtek, hogy egy szabad piacgazdaságban megakadályozzák a visszaéléseket. Még beszélgethetünk erről, bőven. Mehetünk. Hát akkor követjük. Hogy a felesége is a konyhában van? Inkognitóban van. Inkognitóban van? Kb. Most hol van? Nem köszönhetünk neki? Oda nem mehetünk? Oda jöjjön, de nem kell elárulni. Kamerával nem mehetünk? Nem kell elárulni. Csak... Van egy olyan kávéfőző, amit állítólag bárki tud kezelni. A feleségem telefoni utasításai alapján sem tudtam. Jó, de mi az, amihez ért itt a konyhában? Tessék? Mi az, amihez ért itt a konyhában? Kenyeret vágni, például tejet kiönteni, teát főzni. Azt tudom magam. Tehát teát főzni, kenyeret vágni, tud. Enni? Enni is tud, jókat. Nem vagyok ilyen nagy evő, de... Szóval, hogy mióta laknak akkor itt ebben a lakásban? Tehát ez volt az a lakás, amiről beszélünk. Feleségem itt született. Az ön felesége itt született. Tehát az Antal család 46-ban költözött ide, ugye, amikor a nagyapósom miniszter volt, és azóta itt vagyunk, hát én pedig 67 óta. Na kérem szépen, ebből lehet a... Igazak azok a mendemondák, hogy önöket a feleségével az Antal József, hát így boronálta össze? Hát erről itt most valamit itt utaltam, hát nem így. De azért biztos, hogy... Mert azt hallottam öntől, hogy egyfajta kerítő volt. Hát nem, hát ő engem arra kért meg, mint angol szakos volt diákját, hogy tanítsam angolra a feleségét, az unokahúgát. Ez volt 64-ben. Én akkor jöttem vissza Angliából, és akkor egy év múlva, hogy úgy mondjam, udvaroltam már. És ez volt 65, és 67-ben volt az esküvőnk. Tálalásban nem rossz. Na, ugye? Hát nem, hát azért én be vagyok idomítva. Tényleg mindig ezt tapasztalom. A legnagyobb politikusoknál otthon
a nők az urak. Hát ez így is kell, hogy legyen. Hát ez így is kell, hogy legyen. Hát ez a jó házasság titka vagy a... Igen? A férfi az... Ha okos, akkor nem kell engedelmeskedni, de hát rá kell hallgatni, én azt mondanám. De azért milyen jó egy ilyen történelmi helyen lakni, nem? Hát ez nagy dolog, hogy ne. Hát itt olyan politikai találkozók voltak, még az MDF első elnökségi ülése is itt volt. Igen. És hát ugye 46-ban itt voltak tulajdonképpen kormányülések, az idős Antal, mint újjáépítési miniszter idején, és aztán 56-ban pedig hát ilyen nagy kopogtálások voltak. Bútorok azok mindenfelől vannak, tehát a család különböző részeiről. Ez az íróasztal, ez az idős Antal Józsefé volt. Nem semmi különös, csak ez itt maradt, mert ez nem fér be. Örökség. Igen. Mikor olvastál utoljára azt a könyvet, ami ott van? Hát nem, ez az én saját könyvtárom, hogy egy létrával fölmászok itt, hogyha valamilyen könyvet akarok. Tudom, hogy mi hol van. És közben szóba kerékpározik, miközben olvas? Hogy ez hát fog... ez nem olyan nem, de az csak arra van, hogy mikor volt ez a szívműtétem és annak a helyreállítása, de nem olyan sok. Ez komoly szívműtét volt? Elég komoly volt, igen, úgyhogy majdnem. De nem volt életveszélyben, vagy meg? De. Tényleg? De, igen. Nem a műtét előtt, hanem a műtét után. A műtét után? Igen, itt mindenféle komplikáció volt. Ha én nem vagyok egy sportoló, vagy sportember, akkor valószínűleg nem is ébredek föl. Ez az én első nagyobb munkám, 86-ban jelent meg, és 94-ben egy második kiadásban, az Elveszett presztízs, ezt történészek is egy alapvető. Magyarország munkának. Elveszett presztízse. Igen. Elég rég elveszett, 48-hoz képest. Így van, pontosan erről szól ez a könyv. De sikerült valamikor is egy picit visszanyernünk? Hogyne. Hát mikor volt? 56-ban? Uh-huh. Akkor hihetetlen rokonszenv támadt föld megint Magyarország iránt, és talán, ha nem is ennyire mély, de 89-ben. És ugye a rendszerváltozás úttörője volt Magyarország és Lengyelország. Egy év alatt 200 amerikai kongresszusi képviselő járt Magyarországon. Ugye akkor az volt, hogy aki ad magára, az eljön Magyarországra. Volt ilyen? Hogyne, ez 89 és 91 között körülbelül. Ez most lehet picit megfordult, aki ad magára, az nem jön el. Én azt gondolom, hogy ugye Magyarországnak, egy viszonylag kis országnak nagyon fontos érdekei vannak, amelyeket egyedül nem tud elérni. Nekünk támogatókra, barátokra van szükségünk. Ez volt az én külügyminiszteri alapelvem is, és ezek ma hiányoznak. Éljünk is ezekkel a lehetőségekkel, és azért is megyünk el meg. Éljünk, aztán meglátjuk majd, hogy mi fér bele, mert én kétlem, hogy minden beleférne. Hát ez igen. Én azt majd szerintem menet közben eldől minden. Uh-huh. Induljunk el, aztán menjünk, akkor... Igen. Most akkor az urak itt tudnak segíteni a... Dehogy tudnak. Hújásba, nézze tudnak. Meg, az egyik az. Az urak egyik épp forgat, a másik telefonjával van elfogva, a harmadiknek tőzsdézik. Milyen urak? Ja. Meddig kell itt fúsz? Ja. Hát ugyan gyorsan megy. Már jó is, az. Ez tön, az tön fújja. Az egy másik lyukba. Ja. Na, jó, még ez kell. Állunk. Ez megy. Jó. Úgyhogy, és itt pedig a Dunán azt találtam ki, hogy ugye felmegyek vonattal, vagy esetleg valaki felhoz autóval, mindenképpen Szobig, és akkor itt a gyönyörű Dunakanyarban, ahol ráadásul viszonylag nagyobb a vízsebessége, leelvezek, ameddig akarok. Optimális esetben akár a Erzsébet hídig is. Hát egyben nem lehetne, egy nap az nem menne, de... Nem csodálkoznak, amikor meglátják így a... De. És integetnek. Nem hiszik el, hogy... Hogy ön látják? Hát először is azért mondjuk... Lehet, hogy jaktban jobban el tudnák képzelni, és nem szoktak hozzá, egy magyar politikus látnak egy felfújható... Igen. ...kajakban, nem? Igen, így van. Nekünk soha nem volt túl sok pénzünk a washingtoni... Tehát a miniszterségből nem lehetett megtakarítani. De hogy nem? Hát az olyan kevés. Ez kevés, hát... Hát akkor a mostaniak hogy csinálják? Segítsen meg. Hát ezt őtőlük kell megkérdezni. De hát a fizetés is sokkal nagyobb. Jó, hát ott a árak is mások. De hát mit tudom, milyen külön jövedelmek vannak, de azért nem a képviselők a leggazdagabbak. Szóval nekünk valami megtakarítást Washington jelentett, amikor nagykövet voltam,
abból tudtuk a lakást részben kivásárolni, hogy magunk legyen. De washingtoni magyar nagykövetnek lenni az egy ilyen nagyon jó kis pozíció volt régen is, most is, nem? Hát én nagyon jól éreztem magam, és... De csak azért, nem, ez egy olyan bizalmi pozíció. Igen, hát igen, és hát ugye legfontosabb. Most már régóta nem Moszkva, lehet, hogy most már újra Moszkva a legfontosabb. Jó. Hát de az volt a legfontosabb, nem? Akkor nyilván, persze. Én Amerikát ismertem abból, hogy 2,5 évig vendégtanár voltam Kaliforniában, 84 és 86 között, és akkor nem csak, hogy megszerettük, hanem hogy szoktam mondani, hogy mi belülről ismertük meg Amerikát. Nagyon kevés ösztöndíjból, 5-en kellett, hogy kijöjjünk, $2000. Tudja nyomni most? Próbálkozom. De azt mondta, hogy szóval, hogy ha megnézzük, akkor nem is olyan rossz hely Magyarország? Nem az, hogy nem, Magyarország nagyon jó hely, de azért ilyen klímája van, ilyen, mondjuk mondhatjuk azt, hogy ilyen ételek, ilyen italok, ilyen nők, úgyhogy ez mind mellette szól. Csak kicsit jobb kormányai lennének, ez mondjuk már hosszabb távon is így van. Amellett szerintem, ahogy a szomszédországok meg a sorstársaink gyakorlatilag mind jobban működnek. Úgyhogy ez nem azt jelenti, hogy ők annyival okosabbak, hanem mi valamit rosszul csinálunk. De ez az, de mit csinálunk tehát rosszul, hogyha nekünk soha nem megy? Hát én azt gondolom, hogy tényleg jó úton volt az Antal kormány. Már az mindig csak az Antal kormány dicséri, nehogy már azt mondja, hogy az volt a legjobb kormány. Hát az volt a legjobb kormány. De hát azért, mert ön is ott voltam. Hát nem azért, mert én ott voltam, hanem azért volt, mert a miniszternek egy fethetetlen, becsületes ember volt, nagyon komoly koncepciója volt, ha úgy tetszik, víziója volt, és tulajdonképpen nagyon sok önzetlen ember, nem csak a kormányban, hanem az MDL-ben sok kitűnő embert ismertem meg, úgyhogy ez gyászus, hogy ez jó. Miután ez nem hosszú távra szól, és nem... No, de hát azóta nem volt olyan kormány, amire azt mondta volna, hát hogy... Hát nézd, az első Fidesz kormány az nem volt rossz, vagy legalábbis elég jól működött. Én legalábbis úgy látom. De igen. De egyébként érdekes, hogy bírálja a Fidesz kormányt, közben pedig aktívan részt vett benne. Hát akkor egy jobb kormány volt még, ha mondhatom ezt. Hát igen. Azért nézzel, mondjuk ott volt benne például Csikán Attila, ugye, akit most listáztak. A Fidesznek a közgazdász tanára volt a kollégiumban. Aha. A mai kormányban is a Varga Mihály még a legjobb, azt hiszem. Ha megnézi, igen, de hogyha mi a baj a magyar külügyminiszterrel most? Hát mindenkivel összevész. Hát ez nem az a külügy, nem az a jó külpolitika, hogy jól oda mondogatunk mindenkinek, hanem az, hogyha mindig több barátunk van, erről már beszéltem. És most nincsen sok barátja Magyarországon? Hát nincsen. Egyébként az is érdekelne, hogy amikor látom, hogy Szijjártó Péter így oda mondogat a nagy Amerikának, így üzenget. Igen. Szóval, hogy így nem tudom, hogy ilyenkor mit gondol magában ön szerint, hogy egy, meghallják, kettő, hogy bárkit is befolyásol az, amit ő üzenget. Három, megmerte volna ezt tenni? Mármint, hogy én. Hát, hogy ilyen hangnemben, hát, ilyen stílusban. Hát nem, mert nem tartom helyesnek egyáltalán. Ugye van egy elemi udvariasság. Azon kívül az ember valamit el akar érni. Ha valakinél valamit el akarunk érni, akkor nem az mondjuk, hogy hát milyen hülye. Mert ilyenek hangzottak el. Úgy, már hogy Amerikára, meg Brüsszelre? Igen, igen, meg konkrét miniszterekre. Igen. Kollégákra. Tudod, meghallja valaki egyáltalán? Hát persze, hát azért a világsajtó... Ilyen nagy, mondhatnám, hogy negatív publicitásunk nem igen volt. Hát jó becsukva, vagy pedig ki van lyukadva, az is elképzelhető és leereszt. Ez nem kulcsfontosságú. Csak elsüllyedünk, semmi gond. Nem, de hogy süllyedünk el. Na. Gyere rakom, csak ott van valami szerkupac, és hol van? Nem tudom, eltűnt. Nem, ez is nem. Igen. Na, hogy elengedjed, utamra enged, aztán soha többet. Akkor kiúszik. Na. Kicsit labilis a cucc, de... De nagyon jó ez. Igen? Annyira szépen beszél egyébként a Antal Józsefről, de ön szerint a jövőben a mostani politikusokról is így fognak beszélni?
Hát attól hisz, félek, hogy nem. De az, hogy mondjuk Orbán megítélése, az olyasmi lesz, mint Horthyé, hogy akik hisznek benne ma, és azoknak a leszármazottai 50 év múlva is azt fogják mondani, hogy jó, hát ez egy milyen nagy ember volt. De érdekes, hát ön is hitt benne, akkor? Korlátozottan hittem benne, Hornnál szemben mindenképpen, és én mondtam talán elsőnek ki az MDF-ben, hogy ha le akarjuk győzni Horn Gyulát, akkor Orbán Viktort kell fogadni. Ekkor még lehurrogtak 95-ben engem ezzel. Aha. Leghangosabban Boros Péter, meg Lezsák Sándor. Úgyhogy, de... Tehát akkor már olyannak értékelt a kvalitásait Orbán Viktornak. Igen, nem csak, nem mondja, nem önmagában a kvalitásait, hanem a konkrét politikai helyzetet, hogy van egy pártja, amelyik most kis párt, de vannak nagyon elkötelezett hívei, és sok fiatal, szóval ugye azért a Fidesznek a fiatalsága az nagyon vonzó volt, és én, mint tanár, én mindig ugye a fiatalokat sokra tartottam és bíztam bennük, uh-huh. Úgyhogy ez is mondjuk mellette szólt, és hát az, hogy Hornt a maga plebejusságával, mondhatnánk, hogy időnk alpáriságával, stílusával, részegeskedésével, minden együtt, csak egy olyan tudja legyőzni, aki szintén a nép számára azt tudja üzenni, hogy én közületek való vagyok. Uh-huh. És hát az Orbán a maga nagyon szerény családi hátterével, szegénységével, ez pontosan ez lesz, hogy ő lesz az új Horn. Láthatóan azért van véleménye ilyen szempontból is a médiától, hol mellette, hol ellene, azért... Nem, ilyen. Én a médiát nagyra tartom, és például csak egy példa, amikor miniszter voltam, és ugye valóban úgy érzem, hogy nagyon sok méltatlan támadást kapott a sajtó részéről a kormány, vagy én magam, és soha nem zárkóztam el a nyilatkozattól. És azt látjuk ma, hogy vannak, akik ugye menekülnek a sajtótól. És hát olyan is volt, hogy ilyen nem soknak, de nekem is kötelező volt, hogy legyen testünk. Mostanában nagyon sok ilyen emberrel forgattam, hogy jobboldali érzelmű emberek, egyébként pedig Orbán Viktor mellett mögött politizáltak, és valahogy kihátráltak mögüle. Az önök viszonya azért szakadt meg, mert jött a norvég alap is a probléma? Itthoni belpolitikában tapasztalható negatív vonásokról, azokat látom, nem akarok beszélni. Norvégiában ottan nem lesz nagyon erről szó, úgy gondoltam, és a fő irányvonalat pedig támogatom. Hát inkább elment, mint egy szólt volna. Tehát én nem akartam sem az akkori ellenzék hőse, sem a kormánypártiak árulója lenni. Jó, de ez olyan, mint hogy a sunyogba elment volna. Nem egyáltalán. Én azt mondtam, hogy azt láttam. Mert egyébként egy jó pozíció van, tehát azért tegyük hozzá, ez egy jó pozíció. Ez így van, de hát ugye már volt szó az északi nyitásról is, tehát nekem kifejezetten határozott pozitív céljaim voltak, amiket ezzel a poszttal előmozdítani reméltem. Értem, de hogyha nem támadják a norvég civil alapot, akkor ön nem mond le? Hát akkor abban a pillanatban biztos nem mondok le. Ez az a bizonyos pohár, ami lassan-lassan telt, uh-huh. De hát egy nagy-nagy csepp volt ez a norvég alap, és ott is ugye az volt, hogy én nem láttam indokoltnak semmi kifogást a norvég alap magyarországi kezelése a pályázatok elosztása körül, de hát egy jó hiszemű ember, meg egy köztisztviselő, ha a kormány úgy látja, én azt javasoltam rögtön, amint az egész dolog kirobbant, ott is az volt, hogy nem konzultáltak velem, nem kérdezték meg, hogy jó lesz-e ez, hogy fogják ezt fogadni, nem próbálták meg azt, amit megint csak alapvető diplomácia, hogy nem a legmagasabb szinten kezdik, mondjuk egy miniszter szintjén, hanem elküldik a nagykövetet határozott instrukciókkal, hogy tegye szóvá ezt meg azt. Már ugye most Lázár János a célzott, igen. Ez egy keményen bírált, igen. És... Igen, és ugye ez úgy kellett volna, hát ez nem Lázár volt, ez Orbántól indult ki az egész. Hát jó, de Lázár volt a szócsony. Ő volt a postás, hát az... illetve hát én voltam, és én is voltam a postás, ön, aki megitta a levét. Hogy a udvariatlan leveleket továbbítsam. Uh-huh. De tehát én azt próbáltam meg, tehát ez kellett volna először is, hogy kipaltolni, hogy
hogy fogadják a bírálatot. Hogyha rosszul fogadják, akkor erősebb érveket találni. De volt jogi alapja ennek a támadásnak? Abszolút semmi alapja nem volt, sőt... Mi bajuk volt az ökotársal? Mi? Az ökotárs. Mi bajuk volt? Alapvető. A kormánynak az volt a baja, hogy a norvég alapnak körülbelül a 10%-át kitevő civil alap fölött nem rendelkezik, és ezt olyan szervezetek is kapják, amelyek nem tetszenek neki. És ugyanakkor a cserkészek egy fillért sem kaptak. Hm. Az Orbán és hát a kormány nem akarta engedni, hogy Magyarországon független intézmények a kormány ellenőrzésétől függetlenül működjenek, ne adj Isten kritizálják a kormányt. Ugye én egy olyan politikát, amivel nem értek egyet, helytelennek tartom, és jogilag is nem csak hogy támadható, hanem kifejezetten helytelen, igaztalan, ezt nem tudok képviselni. Ilyen esetben a köztisztviselőnek az a dolga, hogy mondjon le. És sokan erre nem képesek mostanában, hát persze, se látják azt, persze, hogy ez így vagy úgy működik. Hogy előbb ott abba kellett hagynunk a beszélgetést, mert rohannunk kellett, uh-huh. De hogy önök korábban azért megkapták az Antal kormányban azt, hogy hogy kinyitotta a szemét? Igen. Szúrós szeme van. Szóval, hogy sajtószabadság ellenesek. Hát, volt ilyen kritika hát önökkel? Volt, hát nem, ugye, rengeteg, hogy volt? Rengeteg unfair dolgot kaptunk mi, uh-huh. És az Antal kormányt a sajtó verte meg tulajdonképpen. Ön felé mi volt a legkellemetlenebb kritika? Hát az, hogy hülye, ez egy hülye ember. Hogy azért miniszter, mert az Antalnak a valakiét feleségül vette. Ez nem igaz? Hát nem azért lettem miniszter, erre nem. Tényleg kényes vagyok. Nem, hát én a... De hányszor kaptam meg? Persze, hát ez általában persze, hogy ne. Szóval az én tanári működésem, amerikai működésem, angol nyelvtudás, ugye mert nem délben nem nagyon volt, aki tudott volna angolul. Ma egész nap rohantunk, de itt is beiktatott program volt abból a szempontból, hogy sok ilyen konferenciára jár, sok felszólalása. Most már kevesebb azért, hát ugye az embert azért el is felejtik. De kíváncsiak azért a véleményére? Meghallgatják? Tehát releváns még a véleménye? Hogy érzi a mai politikai mondjuk mennél közelebb volt az ember a miniszterséghez, annál több helyre hívták, ez természetes volt. Azután ugye az embernek a személyi kapcsolata is, mert lassan eltűnnek azok, akikkel én jóba voltam, legyen az történész, de vagy inkább politikus. De mondjuk érdekes, hogy az utóbbi évben másfél évben kétszer voltam Kijevbe meghívva, egyszer. A jó kis oroszkat. Igen, Moszkvába is. Na, látja? Igen. Hát lehet, hogy én is egy ilyen Putyin, nem Soros ügynök vagyok, hanem talán egy Putyin ügynök. Ki tudja? Hát Soros annyira szívleli ön. Igen. Mert hogy kevésbé szívlelt, de Soros sem a... Nem? Hát nem, a Soros köztudott volt, hogy azért az SZDSZ szívlelte, és nem az... Abszolút, igen. Én azért merem ma nem dicsérni Soros, de mondjuk kiállni a CEU mellett, meg egyáltalán ezt a soros-ellenes kampányt. Hát nem csak egyrészt nevetséges, másrészt pedig hát méltatlan, és az embereket hülyének nézi. De azért merem ezt tenni, mert nekem megvoltak a személyes konfliktusaim Sorossal, és Soros sem méltatta a magyar nagykövetséget az én időmben Washingtonban arra, hogy akár egyszer is eljöjjön. Még elején hívtuk, tehát ha nem jött, nem jött. Egyik interjúban olvastam, hogy azt mondja, hogy ön szerint nincs Soros terv. De ha ön szerint nincsen Soros terv, akkor hogy lehet az, hogy most az újonnan megalakuló országgyűlésben a Stop Soros tárgyalják majd? Hát ugye én azt is szoktam mondani, hogy hát egy Soros tervről tudok, a kommunizmus megdöntésének a terve. Mert ugye a 80-as években, hát tényleg Soros nagyban hozzájárult a kommunizmus megdöntéséhez. Az a prezentáció, ami itt volt, hogy hát Sorosnak az a szándéka, hogy több milliót migráns hozzon be Európába, és ezzel egész Európát tönkre tegye, de azon belül valahol elsősorban Magyarországot tegye tönkre. Hát ez egyszerűen nonsens. De ön szerint honnan szűrődnek le ezek maguktól, kitalálják? Tehát, hogy... Miközben azt mondják, hogy központosított ez a történet, és egy ember irányítja az országot. Igen, akkor igen. Tessék mondani, hogy honnan jönnek ezek a dolgok. Mert úgy maguktól valószínűleg nem. Szó sincs erről. Ugye itt van egy főnök, annak vannak kimondott, deklarált céljai, és
erre jönnek ugye a kis patkányok, akik aztán alá dolgoznak, vagy, és sokszor túllihegik, de ugye régi Íj és Gyula vers vagy mondás ez, hogy a magánszorgalmú kutyák. És miről nevezetes a május 21? Bizony, azért született 21-én, hogy azon a napon szülessen, még amikor Görgei és a honvédség visszafoglalta Budavárat. Egyem a szívét. Papa ilyeneket megtanít már, igaz? Hát ezt még akkor tudta, amikor éppen, hogy megszólalt már. Szóval, hogy ő kicsoda? Ő az én legkisebb unokám, Görög Lilla. Görög Lilla, és akkor három unokája van önnek? Igen, igen. Na menjünk vissza a nagypapihoz. Megnézzük akkor, hogy mi újság. Mutasd már be, hogy hogy működik ez a szerkezet. Már megy. Ja, így megy. Aha. Ja, látom. Nem nagyon sokat mostában kisiklik. Na nézd, most meg egyfolytában kisiklik. Mennyire sikerült a gyerekeket kivonni a politikából? Vagy mennyire folytak ebben? Mennyire voltak áldozatok? Vagy mennyire tudtak ezzel, ezzel az életformával azonosulni? Hát feleségem szerint a fiam az most mondjuk hát fizet azokért az évekért, amikor ugye én nem egyszerűen politikus voltam, hanem a céltábla voltam sok esetben rengeteg bírálat. Akkor őt ostromolták újságírók, próbáltak tőle nem egyszer információkat kihúzni, hanem valami kompromittáló, elszólja magát, vagy szembe szálljon velem. Hát mondjuk most abban nem menjünk bele, hogy most egy... Én azt szoktam ugratni, hogy ez egy késő pubertás kori lázadás, de hát ezt ő rendkívül rossz néven veszi. De az, hogy ez egyfajta, az, hogy más véleményt képvisel, az egyrészt szerintem egy a mostani társaságának a hatása. Jaj, jaj. Nézd már szuszizni? Na jó, lehet, megyünk, akkor menjenek, és akkor folytatjuk, igen, jó? Szerintem álmos akkor már, persze, igen. Gyere, elmegyünk, gyere. Addig megnézik itt a vágányokat, hogy most mi, szétszereled? Mert annyi szó szét. Nem, csak bekötöm, hogy ugyanúgy legyen a kettő vonat, aha, hogy egyszerre tudják minden a tárgyat. Gyorsan, megvárjuk akkor a kollégám, hogy gyorsan ő le is ül. Közben szóljon, hogyha indul. Ú, lekapcsolódott róla, aha. Hát ez nagyon hosszú lesz, Vili. Aztán a vagy nyugati mozdonyt, azt is be kéne mutatni. Mi váltotta ki a fiával ezt a konfliktust önök között? Vagy hogy, hogy mentek el így egymás mellett? Mert hogy az egyik magazinban lehetett azt olvasni, egy ilyen nagy interjú volt önökkel. A fia azt mondta, hogy ön Stockholm-szindrómás, azt hiszem. Ön meg azt mondta, hogy hát kicsit eltolódott ez a pubertáskornál. Igen. Hát, nagyon keményen bírálja az ellenzéket, ugye, és a Fidesz mellett kampányol. Elég keményen, ön pedig hát ez, azért nem, sőt az Orbán rendszer ellen szólította föl most a választáson az embereket. Én nem tulajdonítanék ennek, szóval nem veszem úgy a szívemre. Persze, hogy sokkal jobban örülnék, hogyha mi teljesen egy platformon lennénk, de annak örülök, hogy van önálló véleménye. Ő nagyon művelt, rendkívül olvasott, és az egyik magyarázat az, hogy őt, ugye ő könnyű zenének egy szakértője, nem zenész maga, de ebben nagyon fontos munkája is volt, ugye a jogtiszta zenét játszanak a különböző diszkókban, és ez ütközéshez vezetett olyanokkal, akik azt kívánták és azt szorgalmazzák, hogy minden szabad legyen, minden zene hozzáférhető legyen, ne kelljen ezért fizetni, úgyhogy én akkor kapott támadásokat, és ezt az úgymond baloldali, vagy a balliberális oldal számlájára írja. Szerintem alaptalanul, de úgy gondolja, hogy aki bírálja Orbánt, aki az Orbán ellenzékéhez tartozik, vagy azzal rokon szenvez, vagy az a baloldalhoz csatlakozik. Na most én ezt már mondtam többször, hogy én az ellen is tiltakozom, hogy baloldali lennék, az ellen is, hogy jobboldali. És ha mostanában összegyűlnek, akkor milyenek most ezek? Most ezek családi ünnepeken, tehát mondjuk... Jó, de akkor holnap... a politika az mennyire férkőzött be, vagy hogy kettőjük közé, tehát, mert akkor nem, hát gondolom... Itten, nem, itt családi ebédeken nem vitatkozunk, nincs, és nincs egyáltalán
Én nem akarok fiamban vitatkozni. Mi volt az, ami utoljára nagyon felháborította így a politikával kapcsolatosan? Hát tulajdonképpen a figyelő lista. Amikor ugye Soros ügynöknek tituláltak kiváló embereket, köztük már elhunyt embereket, köztük általam nagyon tisztelt, élő és halott embereket, vagy a Fidesznek a miniszterét, Csikán Attilát, nekem rögtön az jutott eszembe, hogy a ókori Rómában, amikor még nem jött létre a császárság, de hát Julius Cézárt közvetlenül megelőző időkben született bizonyos Sulla nevű személytől a proskripció intézménye. A proskripció az egy fekete listázás volt, és több száz, vagy talán több ezer ember került erre a listára, mint akik a római köztársaság ellenségei, és ezeket fel is szólították, hogy ezeket nyugodtan lehet kirabolni, akár megölni. És hát bizony, sok esetben meg is ölték a fellázított emberek, a plebs, úgyhogy, és hát végül is ugye a nácizmus is, és annak különböző válfajai, akár az olasz fasizmus is, ugye akikről meg kijelentették, publikálták az, hogy ezek a nép ellenségei, ezek mondjuk az ellenség ügynökei, ezeket nem az fenyegette, hogy most bíróság elő állítják és megvizsgálják, hanem hogy tényleg voltak lincselések, népítéletek, gyilkosságok, ugye itt a magyar történelemben is a 20-as évek elején. De tényleg azt gondolta, hogy ez visszaköszönhet ez az idő? Hát Isten mentsen, hogy ez gyilkosságra menjen, de hát nekem ez egy régi félelmem, hogy az a gyűlölet felé erősödő gyűlöletet eredményező politikai szembenállás, ami Magyarországon ma mindenképpen létezik és észlelhető, hogy ez mikor csap egy olyan végletbe, hogy hát nem csak, hogy kimondják az, hogy dögöljön meg, hanem tesz azért, képes tenni azért, hogy az illető tűnjön el ebből a világból. Itt írtam a újabb könyveimet, itt írom az újságcikkeket. Szembesülni? Na nézze meg. Ugye egy lepatintott akkor, igen, amikor a médiaháborúról volt szó, aha, pedig akkor abban az időben a médiaháború kifejezés lehet mondani, hogy akkor alakult ki, nem? Igen, hogyne. Angol is beszéltünk erről sokszor, hogy a média war, persze, hogyne. Igen. És ezzel tudom. Mik voltak már akkor abban az időben? Igen. És a radikális hangnemmel kapcsolatosan? Hát mert nem akkor tettem. Kezdődött igazából, nem? Hát ez már 90 a május-júniusban, nyáron kezdődött, azt mondhatom. Kétségtelen, hogy aztán ez, annak ellenére, hogy ezt próbáltuk törvényesen szabályozni, és hát az, hogy ugye az maga az, hogy médiatörvény, annak a célja az volt, hogy éppen, hogy fékezni ezt a szembenállást, illetve meggátolni a felelőtlen megnyilatkozásokat. De felelőtlenek ezek, vagy csak az önök részére volt a kritikusak? Hát ez nem, hát mert azért lehet azt mondani, hogy ön is mert kritizálni 56 után, hát álnéven írt, publikált, terjesztett, akkor miért nem lehet? Hát én is mindig mondtam a beszélgetéseinkben is, hogy a kritikát rendkívül fontosnak tartom. A kritikával semmi baj nincsen. Hát akkor éppen abban az időben önöknek volt kellemetlen, hát mert önöket kritizálták. A kellemetlenség, ha úgy tekintjük, az abszolút elviselhető, és az rendben van. De hát akkor miért vonultak utcára? Hát mégiscsak tüntettek. Mármint ki? Hát én... Igen. Hát... Egyetem is tüntettek a tévénél, igen. Hát a tévénél, kőkeményen. Igen, hát ugye most itt az a kérdés, most is ugyanez a történet van. Igen, most nekem meg kellene néznem ezt, hogy itt ki mellett tüntettek, hogy mert a tévé hangneme... A kollégám gyorsan elmondja, mert hogy ott volt a tüntetésen, igaz, Zoltán? Igen, na most ugye hát ő... Na, látja, én még nagyon mini voltam akkor, voltam, de ő már ott volt a tüntetésen. Igen, na most ugye ez, ami valóban minket zavart, hogy azt mondani, hogy ellenünk kell védeni a demokráciát, hogy demokratikus kartára van szükség, hát mi megteremtettük a magyar demokráciát, aminek része az ellenzék, része a szabad sajtó, és akkor úgy tenni, és megpróbálni a társadalmat éppen a nyilvánosság, a tévén
a sajtón keresztül, a sajtó akkor az egyetlen új Magyarországot leszámítva mind ellenzéki hangú volt, és ugye a Magyar Hírlap ebben a élen járt akkor, tehát ő minket az zavart, hogy Értem, hogy zavarja, de akkor is már a leginkább próbálták a közmédiát befolyásolni. Hát az egy más kérdés, ugye, és ez tulajdonképpen ez már Antal halál után történt, amikor jöttek a kinevezett alelnökök, Csúcs László, Nálik Gábor, és amikor aztán komoly tüntetések voltak, és ott egy kísérlet volt, mondhatnám, hogy Csurka szellemében, hogy erővel eltávolítani a nem tetsző szereplőket, vezetőket a médiából, és kormányhoz közel álló, a kormány propagáló embereket. Ami ugye azért nagyon ismerős a mai helyzetben. Igen, tehát nagyon. Na, de hát elég az Antal kormány nem fenyegette sem a demokráciát, sem a sajtószabadságot. És hát mondja ezt ő, de hát még nem közel, a választásokhoz közeledve, ugye ez, akkor természetesen kiéleződik a politikai harc, és az ellenzék és az ellenzéket szívvel, lélekkel támogató sajtó arra törekedett, hogy menni jobban lejárassa az MDF vezette koalíciós kormányt. A Zoltánt akarom csak megkérdezni, miért vonultatok akkor ti utcára? A Pollák Mihály téren is emlékszem, és a Szabadság téren. Na, de miért? Ha azt mondják, hogy demokrácia volt. És gyakorlatilag 94-re csúcsosodott ki a médiaháború. Igen, hát... Jelentős szerepe lehetett az MDF kormány bukásának. Vereségében, bocsánat, én azt a szót használom. Mi ezt hát nem el, a bukás az más. Annyira szeretem a kormányokat, mindegyik kormány saját magát véd is mondja, hogy ők nem felelősek, ők nem tehetnek semmiről. Hát most más korszak volt, és más jellegű volt azért a akkori akár médiaháború is. Minket is beengedett a lakásába. Hát aztán hát én barátnak tekintem a sajtót. Még most is? Hát pláne azt a sajtót, amelyik független, és amelyik nem szervilis. A szervilizmust azt nagyon utálom. De jól érezte magát a bőrében? A forgatás alatt? Hogyan? Azért... Kifejezetten jól éreztem magam, talán legjobban a Dunán, mert aztán az egy... Igazán olyat ismerhetnek meg önből, amit még talán tényleg nem is láttak. Ez biztos így van, de inkább azért mondom ezt, hogy amikor az ember teljesen elengedi magát, amikor akár egy... Ez nem volt veszélyes, nem volt nehéz után evezni, de mindenképpen azért koncentrálni kell arra, hogy a lapátot hogyan forgatjuk, vagy akár a sízésben, mire sajnos nem került sor, hogy ezt bemutathassuk. Igen, de hát ugye ott, tehát a sport közben ott van egy felelősség, és ott őszintének kell lenni, és úgy kell viselkedni, hogy pláne akinek valami nagyobb gyakorlata van az adott sportban, hogy felelős a társaért. Hát nem borított bele a vízben. Na, ez már egy jó pont önnek. Hát ugye ez lehet, hogy jól hangzott, vagy jól festett volna a képernyőn, és ez aztán mindenképpen rajtam száradt volna, hogy hát... Megúsztuk rá. Így van.